Titans várja a labdát, a Saints fogja kezdeni a mérkőzést kirúgással. És el is ment a labda, mégis oda lövik Warsi Bright kezével a labdát. Itt két elkapó mindkét oldalt. Gyors passz, kifele, szép elkapás, szép testcsel, de Warsi Bright meg fogja csinálni a szerelést, viszont utánhozni az import játékost, és így meg lett az első kísérlet. Szép elkapás, mint egy gyors passz, ebből most 3 goljárnál itt is blokk sikerül. Jó a snap, és kérdéses, jó lesz a rugás is a bírók. És akkor érkezik a Saints kickoff csapata. Schiller fogja elkapni, nagy eséllyel változtatni. Schiller kapja meg újra, remekül vág ki, szép blokkot kapott jobb oldalt, és nagyon számít a Saints védőegysége. Steigerwald feldobja, és leszedi a Saints védelme, hordja vissza. Fiszner Máté, ez végig is mehet, Fiszner Máté a 20-asnál, a 10-esnél, és az 5-ösnél tudja csak levinni a Titans elkapója. Nagyon jó helyzetbe teszi ezáltal a Saints támadó sorát a védő. White-ék tudtak változtatni. És elejti a visszahordó, de fel tud szorra, sőt, negyedszerre jön fel a Titans visszahordó egysége. Ez most el fog pattanni egészen, főleg az amerikai futball legnehezebb posztján ilyen jól játszani. Szűcs Fábián megint megtartja, inkább szabálytalanságot követett el. Most jó a snap, jónak tűnik is a rugás, és igen. Egy headshotot kapott a magyar pályákon. Tavaly a Titansnek az első számú csapatának a tackle lídere is volt. Horváth mozog ki a zsebből, jól nyújtja meg a játékot, és szépen is találja meg az elkapóját, aki még mindig talpon. Keresztbe vág, jól kapja a blokkokat, Warsi Brightnak kéne levinnie, és le is tudja vinni. Fiszner kapta el. De ez egy fontos pillanatban szép elkapás mutatott be. Gyors passz bal oldalra. Már szabadabb ilyenkor egy támadó koordinátornak, jobban megnyithatja akár a playbookot, olyan dolgokat is, amit kevésbé gyakoroltak. Horváth ereszti el ezt a paszt. Gyönyörű elkapás, és tovább növeli a Saints a vezetését. Horváth felrakta a polcra, ahonnan csak is az... Nem jó a snap, de a hold valahogy összeszedte, és így a Titansnél Balogh Zénó fogja visszahordani a labdát, nem tudja összeszedni elsőre, míg a Titans második csapata a Guardians-szal játszik jövő hét szombaton Szegeden, és ezután a ez egy gyönyörű kickoff, szerencsésen is, jól is